egész pontosan Tengelicre fogunk menni, az egyik nagyon jó barátomhoz. Az ő lovát fogjuk megpatkolni. És ő már tud róla, a felesége még nem. A középiskolában Palánkra jártam, az ilyen mezőgazdasági iskola volt, vagy iskola most is. És ott menet közben, tehát ott kezdtem el tehát egyáltalán lovacskázni is, lovas szakkörön, és akkor, hogy ez a kovácsolás, hogy lókörmözősdi, hogy ez hogyan jött, hogy ez miért jött, már akkor is érdekelt a középiskolába, de ott akkor még nem volt lehetőségem ezzel foglalkozni, és akkor 97-ben elkezdtem dolgozni a technikum után egy osztrák tulajdonban levő gazdaságnak voltam az intézője, és ott volt 40 ló, és az ottani, aki jött Ausztriából kovácsolóvokat körmözni, tetszett, hogy csinálja, hú, mondom, ez pont ide való neked, eddig is foglalkoztatott, megpróbálhatom, persze, hogy ne, levette a kötényét, odaadta a késeket, és ugye hát ami neki ilyen pikpak mozdulatok voltak, hogy könnyűszerrel ment, és azt hitted, hogy hú, ez milyen könnyű. Hát aztán rájöttem az első lábnál, hogy hát ez nem is olyan könnyű. Valóban nem könnyű. Erről első kézből való információkat sikerült gyűjtenünk. Óta foglalkozok ugye ezzel, 2002-ben szakmunkás vizsgáztam, és 2008 októberre óta ez a főállásom. Előtte másodállás volt, és 2008 akkor meg teljes megélhetési, tehát abszolút főállás lett. Most képzeljünk el a falu végében egy fémcsilingeléstől hangos, vízgőzös, forró helyet. A levegőben égett szarú illata száll. Egy patkolókovács műhelye. Az a múlt. Az a múlt, amit te most mondtál, mert a jelen az már teljesen más. Tehát mi kovácsok megyünk a lovakhoz, adott esetben egyhez, vagy akár egy lovardába, és ott elvégezzük a napi munkát. Ez nálam ez úgy működik, hogy én nálam előre be vannak írva a kuncsaftok. Tehát végzek egy helyen, ahol ma dolgoztam, ott a következő időpontot már egyeztettük. És akkor tudom, hogy én oda 8 hét múlva megint megyek. Tehát én effektíve, hogyha ha most nagyon kisarkítok mindent, akkor január 1-én le tudnék ülni, előveszem a naptáramat, és az egész évemet meg tudom tervezni, hogy plusz-minusz kis csúszásokkal, hogy mit fogok csinálni. Egyre izgatottabbak vagyunk, hogy mégis mit fogunk látni ebben az új, modern köntösbe öltöztetett régi vidéki történetben. Megérkezik a címre, hogyha, tehát általában, ha régi címre megyek, akkor általában elfogyasztom az első kávémat. Vagy már lehet, hogy aznap a másodikat, vagy harmadikat. És hogyha új címre megyek, akkor megkérdezem a lónak az előzményeit, hogy mi volt vele, hogy mire kell figyeljek, hogy sánta, nem sánta, körülbelül hány darab lesz, mivel kell számoljak a munka közbe ahhoz, hogy a munkámat jól el tudjam végezni, hogy ne legyen benne baleset, a lónak se okozzak se fájdalmat, tehát csak építő jellegű legyen a munkám. Tehát mind a lónak az egészségére vonatkozólag is. Ahol tudom, hogy mi van, ott adott esetben van, hogy van olyan hely, ahol a kuncsaftommal 3 éve nem találkoztam. Mert tudom, hogy ekkor kell menjek, én beírom magamnak, bemegyek az irodájába, kifizetek, meg kiállítom a számlát, az emberek odaadják a pénzt, és következő dátumot beírtam, és távozom. A lovak ott vannak, lovász ott van, és effektíve akkor beszélek történetesen ezzel a tulajjal, hogyha valami gond van. De hogyha nincs gond, nincsen észrevétel, akkor minden megy a maga útján tovább, időpont szerint, és gyakorlatilag ennyi.
kifogjuk a lólábat. Ugye az első lépés az, hogy a trágyát, a földet, beleragadt földet, azt kikaparjuk. Láthatóvá teszem a patáját. Meglazítom először a patkót, meg visszaütöm, a szögeket meg kiszedem belőle. Tehát ez a lovacska történetesen, ő a Schuster cipőjére hasonlít, mert ugye Schusternek mindig lukos a cipője, és amit mondtam nektek, 6-12 hetet a patkolása, ő ezt már régen elrúgta. Most kezdem el a szarúnak a faragását. Tehát így szépen kitisztítottam a talpát neki, és akkor most jön a körömcsípés gyakorlatilag. Szépen egyenletesen körbecsípem. Ezt úgy kell csinálni, hogy a fél fogónak, tehát a fogónak a fél pofája mindig fedi az előző csípést, és így egyenletes felületet tudok csípni, mert egy jó csípés, az egy fél reszelésnek számít. Ezt vetítsük vissza egy emberi körömvágásra. Tehát a lovaknak is nő a körme, a szarú, a patája, ahogy a milyen kis nő. Ez 6-8 hetente kell, illene megcsinálni. Van aki erre precíz, és ilyen, tehát ami én nálam beírásban van, az 5 és a 12 hét két közötti időszakok. De ez ilyen tűrés határ az egész. És akkor hát odaérek a helyre, hogyha olyan a helyzet, hogy nincsen probléma, akkor nekiállok a munkának, de az alapfölállás az az lenne, hogy megvezetjük a lovat a patkolás előtt, hogy megnézzük, hogy mozog, nem sánta, hogy teszi a lábát, tehát vannak különböző dolgok, amire figyelni kell, és akkor következik a magának a munkának a fizikai része. Veszélyes, tehát mindenféleképpen nem az egyszerű és a veszélytelen szakmák közé tartozik. Itt számtalan szituáció előfordulhat, még a legnyugodtabb állatokkal is. Megcsípheti egy bögöly, megcsípheti egy légy, elszalad egy kutya, egy macska, eldől egy vasvilla, mert ugye a ló alapból egy menekülő állatfaj. És összerezzen, megugrik, és olyan szituációkat tud produkálni, amivel nem is számolunk. Tehát nekem is volt nem egy olyan szituáció, hogy azt se tudtam, hogy mi történik, csak kész volt a baj. De nyilván, tehát ezért szoktam én mindjárt megkérdezni azoknál a lovaknál, amiket nem ismerek, először megyek oda, hogy mit kell tudjak, rúg,
harap, tehát hogy úgy készüljek fel a munkámra. Mert akkor arra a lóra, a problémásnál már úgy figyelek oda, már úgy lépek hozzá, úgy közelítem meg, hogy bármikor vagy félreugrok, vagy a szituációra fölkészülve. De ahova most megyünk, ott az egy nyugodt helyzet. Líra. A 4 éves polgárőrkanca holnaptól ismét felveheti a munkát. Béla pedig elindul 4 kerekű műhelyével egy újabb munka felé. Ennyi.